Sziasztok! Lassan vége a nyárnak, szóval újra ráirányíthatjuk a fókuszt a kedvenc hobbinkra, a hifizésre. Van is a csőben egy-két érdekes cucc, amit ki szeretnék próbálni, sőt az egyikre különösen kíváncsi vagyok, de azt egyelőre fedje még jótékony homály, hogy pontosan mi is az. A NeoHippo DC10-es DAC alapvetően azzal keltette fel az érdeklődésemet, hogy ennyire olcsó asztali konverter még nem szerepelt a csatornámon, és nagyon kíváncsi voltam, hogy ennyi pénzért vajon mennyi zenét kaphatunk. Az igen szerény, de elfogadható specifikációt végigpörgetve nem nagyon találtam semmit, ami miatt úgy igazán fel kellene szaladnia a szemöldöknek. Szóval várhatunk-e csodát $50 alatt? Erről fog szólni a mai videó. A NeoHippo DC10 2023. júliusa óta van a piacon. A terméket gyártó cégről nem igazán található sok információ az interneten, a neohippo.com domain bár létezik, de nem vezet sehova. Annyi bizonyos, hogy elsősorban az Amazonra, az eBay-re és az AliExpressre támaszkodnak a termékértékesítés során. Az ezeken a platformokon feltüntetett műszaki paraméterek nem tűnnek a valóságtól elrugaszkodottnak. Maga a DAC egy viszonylag igényes dobozban érkezett, amelyben a konverteren kívül egy jó angolsággal megfogalmazott használati utasítás és egy USB-A/USB-C kábel található. Az eszköz meglehetősen kompakt méretűre sikeredett, ezért nagyon kevés helyet foglal el az asztalunkon. Az előlapon két határozott kattanásokkal működtethető billenőkapcsolót helyeztek el a tervezők. A baloldalival be is kikapcsolhatjátok az eszközt, amíg a mellette lévő 3 állású kapcsolóval a digitális bemenetek között választhattok. Az előlap jobb szélén 2 LED mutatja az aktuális üzemmódot, például a DSD lejátszást, illetve egy másik 3 színű LED segítségével a DAC arról is tájékoztat benneteket, hogy a lejátszott PCM forrás felbontása milyen nagyságrendbe tartozik. A hátlapon az alap be- és kimeneteket találhatjátok. Így például kaptok egy USB-C bemenetet, amely egyben a táp bemenete is az eszköznek. Aztán van itt még egy digitális optikai, illetve koaxiális bemenet is, végül pedig egy RCA vonal kimenet. A lényeg általában a motorháztető alatt található, szóval nézzük meg, hogy pontosan mit is kapunk a pénzünkért. Rögtön szembe tűnik a 6 darab furat szerelt elektrolit kondenzátor, amelyek hát nem a legfelső polcról származnak, de valószínűleg addig, amíg az ember egy ilyen olcsó eszközt használ, addig teljesen rendben lesznek. Aztán 3 darab NE5532-es műveleti erősítő felel a DAC 2,5 voltos kimeneti jelszintjéért. Ezek egyébként abszolút elfogadható minőséget képviselnek. Az NE5532 bár nem egy modern darab, de megbízható, a paraméterei is meggyőzőek, ráadásul a gyártó a PE verziót építette be, amely a normál kivitelhez képest sokkal szűkebb toleranciákkal rendelkezik. Egy ilyen sub $50 cucchoz én is ezeket választanám. Természetesen az opampok foglalatban vannak, tehát amennyiben upgrade-elni szeretnétek, akkor például 3 darab Sparkos Labs SS3602-es éppen elfér egymás mellett. Nekem sajnos csak 2 van belőle a tesztflottámba, de a képeken láthatjátok, hogy ha szűken is, de pont be lehet őket pajszerolni egymás mellé. Természetesen kifogástalanul működtek ebben a konverterben is, csak hát a 3 darab Sparkos árából majdnem 5 darab D10-es tudnátok vásárolni. A digitális konverzióért nem a szofisztikáltabb XMOS mikrokontrollert használta a gyártó, hanem egy meglehetősen koros Savitech SA9168-as IC-t. Ezzel kapcsolatban megpróbáltam az IC kínai gyártójával felvenni a kapcsolatot, hogy esetleg kaphatnék-e hozzá egy adatlapot, hogy el tudjam nektek mondani, hogy pontosan mire képes ez az alkatrész, de elhajtottak azzal, hogy a technikai adatok bizalmasak, és nem alkalmasak arra, hogy nyilvánosságra hozzam őket, már csak azt remélem, hogy a kínai atomarzenát nem ez az IC vezérli.
A DAC chip egy ISSIS 9028Q2M, ami hát finoman szólva sem egy mai darab. Az interneten szabadon elérhető datasheet tanulsága szerint 2015 körül dobták a piacra. Persze ez is csak részletkérdés, mert hát többször is szó volt arról, hogy az implementáció minősége és miensége sokkal fontosabb a DAC chipnél, és ha ez a lapka megfelelt egy RME ADI 2 DAC-ba, vagy egy Cambridge Audio DAC Magic 200-asban, akkor szerintem emiatt a NeoHippo-nak sem kell szégyenkeznie. A chipek mellett teljesen alap oszcillátorokat találhatunk, de hát mégsem várhatunk el ennyi pénzért egy OXCO-t, amely önmagában akár az egész DC10-es árának a duplájába kerülhet. Ami viszont nem pénz kérdése, az a szódával elmegy minőségű kézi forrasztás, illetve a fogyasztószert sem sikerült letakarítani a nyáklap aljáról. Maga a panel tervezése is rendben van, de például különösebb figyelmet nem fordított a tervező arra, hogy az i-négyzet-S buszon az adatot és az órajelet szállító vezetősávok azonos hosszúságúak legyenek. Ezek persze nem éppen fatális problémák ezen a szinten, csak azért említettem meg őket, hogy segítsen nektek kontextusba helyezni a terméket. A DAC egyébként stabilan működött a tesztelés során, nincs pattogás bekapcsoláskor, vagy például amikor felbontást vált a cucc, szóval ilyen szempontból az user experience az rendben van. Az SA9168-as ICS sajnos nem találtam Windows alá drivert, így a BitPerfect lejátszás erősen kérdőjeles. Nagy felbontású PCM vagy DSD zenéket csak az USB bemeneten keresztül tudtam vele rendesen lejátszani. A koaxiális és a digitális optikai bemeneteken úgy tűnik, hogy csak a CD minőségű PCM-et képes lejátszani ez a kis doboz, a DSD over PCM nekem egyáltalán nem működött, a nagy felbontású PCM zenék esetén meg bár lejátszotta őket, de csak a CD minőséget indikáló kék LED világított az előlapon. Próbáltam egy Raspberry Pi 4-esre rászúrni ezt a vasat USB-n keresztül, de sajnos meg sem nyikkant rajta, szóval aki egy olcsó streamert szeretne építeni a DC10-es segítségével, annak a DAC-ot külön kell majd megtáplálnia egy Y kábelen keresztül. A DC10 hangja egyébként alapvetően rendben van, határozott előrelépést mutat mondjuk egy laptopba integrált hangkártyához képest, de azért egy $100+ SMS-el vagy topping szintjét nem éri el, igaz azért nem olyan nagy a lemaradás. Kifejezetten neutrális hangja van, amit a Sparkosokkal képes voltam egy kicsit finom hangolni, de alapvetően az ISS-nek és az NE 5532-eseknek ilyen a karaktere. De ugyanakkor biztos vagyok benne, hogy sokkal gagyibb lenne a cucc, ha össze-vissza színezné a hangot. Ehelyett inkább megpróbál mindenkinek tetszeni. A részletekből talán kevesebbet mutat meg az átlag körbehypolt olcsó kínai DAC-nál, de amit kapunk, az pont elég arra, hogy ne legyen különösebb hiányérzetünk. A különböző frekvenciatartományokban viszonylag kiegyenlített a hangképe, de talán a magas hangoknak van egy kis éle, ami nekem szubjektíven nem a kedvencem. A Sparkosokkal az alja kapott egy nagyon kicsi feszességet és teltséget, ami amúgy jól állt neki, és némileg kompenzálta az előbb említett karcosságát a magas hangoknak. Szóval az iparos munka alapvetően el van végezve, akinek csak ennyi pénze van egy konverterre, az határozottan zenét kap cserébe, de azért az ilyen audiofil finomságokkal nyilvánvaló okok miatt az átlagnál fukarabbul bánik a DC10-es. Mire lehet jó tehát a NeoHippo DAC-ja? Hát ami kapásból az eszembe jutott, hogy egy DA konverternek a TV és az analóg sztereó erősítőtök közé. Teljesen megfelel arra a célra, hogy nézzük a segítségével, ahogy Bruce Willis bekap egy fájdalomcsillapítót a vértől pecsétes atléta trikójában. Ahogy arra is elég jól használható, ha mondjuk laptopról hallgattok zenét, és azon esetleg nincs már analóg kimenet, vagy egy kicsit javítani szeretnétek azon a hangminőségen, amire a számítógépetek a beépített hangkártyájával képes. Szóval összességében van helye egy ilyen olcsó DAC-nak a piacon, de persze hatalmas revellációt azért senki ne várjon el tőle.
Teszi a dolgát stabilan, elfogadható hangja, és hát 50 zöldhasúért ennél többet ne is várjunk. Viszont lehet tuningolni is ezt a kis dobozt, mert a korábban említett 6 elkót azért ki lehet cserélni valami betyárosabbra, egy Y-kábel segítségével szét tudjátok választani az adatvonalakat és a tápvonalakat, és így rakhattok mellé egy jobb minőségű tápegységet, illetve az opampokkal is el lehet játszani. Ha valaki ilyen szinten bele akar szállni ebbe a hobbiba, mint annó Vágási Feri az internetbe, akkor mégis kevesebb kockázatot jelent ezen a cuccon kísérletezgetni. Ha esetleg kedvet kaptatok ehhez, na és magához a termékhez, akkor a videóm leírásában megtalálhatjátok a termék linkjét, ami természetesen ezúttal sem affiliate link. Ennyi mára, ha van véleményetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor azt osszátok meg a videó alatt vagy a csatornám Discord szerverén. Ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni, akkor ne felejtsétek el lájkolni ezt a videót, illetve iratkozzatok fel a csatornámra, amennyiben ezt még nem tettétek meg. A csatornát támogathatjátok Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Coffee-n. Ezeken felül közvetlenül a YouTube-on keresztül is küldhettek adományokat a videóm ablaka alatti szuper köszönetgomb segítségével. Most már csatornatagságra is lehetőségetek van előfizetni, amely segítségével nem csak rendszeresen támogathatjátok a munkámat, de még bizonyos előnyökhöz is juthattok általa. Nem kell más tennetek, mint a videóm alatt található csatlakozás gombra kattintani, és kiválasztani, hogy havonta mekkora összeggel szeretnétek hozzájárulni a csatornám működéséhez. A kapcsolódó linkeket és információkat mindig megtalálhatjátok a videóim leírásában. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket, nem sokára újra jelentkezem.